nincs lehetőség Putyin szerint a békés rendezésre a jelenlegi kijevi rezsim miatt. Megint azt tudom mondani, hogy forduljanak az orosz elnökhöz. Orbán Viktor és Lázár János ma átadták a Soltvatkerti elkerülő utat. A Telexet nem hívták meg az eseményre, egy olvasói tipp alapján azonban eljöttünk. A helyszínen azonban közölték, hogy nincs regisztrációnk, ezért nem mehetünk be. Jó napot, újságírók vagyunk, és a megnyitóra engedélyt szeretnénk kérni. Azt nem kaptunk. Újságíró igazolványunk. Akkor nem mehet, nem elég. Az esemény után eljöttünk egy híres helyi cukrászdába, és egészen véletlenül Orbán Viktorék is épp ide jöttek kávézni és sütizni. Kis türelmet kérünk, most épp iszunk egy kávét, most munkán kívül vagyunk, ha megengedi a Csak nem engedtek be minket a útátadóra. Azt sajnálom. És ön fizeti a miniszterelnök, hogy igen, meghívtam most. Meghívtam, kivételesen. Mondom, vettünk egy Dubai csokit. Ön is rácsúszott a Dubai csokira? Vagy a család? Nem, a miniszterelnöknek veszek egyet, hogy tudja mi az igen. A cukrászdából kifele jövet, aztán sikerült néhány kérdést feltennünk Orbán Viktornak a múlt heti Putyinnal folytatott telefonbeszélgetéséről. A Kreml angol nyelvű közleménye szerint a beszélgetésben, és idézem, Putyin felvázolta az alapvető értékelését az Ukrajna körüli helyzet jelenlegi alakulásáról és a kijevi rezsim destruktív irányvonaláról, amely továbbra is kizárja a konfliktus békés rendezésének lehetőségét. A telefonbeszélgetésről a magyar miniszterelnök sajtófőnöke is kiadott egy közleményt, ez szinte szóról szóra megegyezik az oroszok közleményével. Egyetlen különbség van, hogy az előbb idézett mondatot a békés rendezés kizárásáról kihagyták. Vladimir Putyin azt mondta önnek telefonon múlt héten, hogy a jelenlegi kijevi vezetés destruktív hozzáállása miatt nincs esély a békés rendezésre. Ez mit szól? Mihez? Hát ugye az orosz elnök, ha minden igaz, a Kreml közleménye szerint ezt mondta önnek, hogy nincs esély a jelenlegi ukrán rezsim hozzáállása miatt a konfliktus békés rendezésére. Ezt mondta az orosz elnök? Hát a Kreml közleményében ez szerepel. Én miniszterelnök vagyok. Tényleg ezt mondta önnek Vladimir Putyin? Forduljon hozzá. Tehát én semmilyen másik államfőnek a szavait nem kommentálom. A saját szavaimért tudok helytállni, azt szívesen megismétlem akárhányszor is. És ezt kire gondolt? Ugye azt mondta, hogy az egyik fél elfogadta az öntűzszüneti javaslatát, a másik fél meg nem? Jó napot! Na, szerintem vége az interjúnak. Köszi. Fordulj meg! Várjál! Parancsolj! Orbán Viktor karácsonyi tűzszünetet is javasolt Putyinnak. Erről pénteken a Kossuth Rádióban azt mondta, hogy az egyik fél elfogadta, a másik nem. Ebből az interjúból azonban nem derül ki egyértelműen, hogy melyik fél melyik. A lehetőség a tömeges fogolycserére és a karácsonyi tűzszünetre az asztalon van. Most mindegy, hogy került oda, ott van. Ezzel két dolgot lehet csinálni. El lehet fogadni, meg el lehet utasítani. Az egyik fél elfogadta. A másik fél láthatóan elutasítja. Gulyás Gergely, a kormányinfon már valamennyire tisztázta a helyzetet, azt mondta, hogy az ukránok utasították vissza a tűzszüneti javaslatot, Putyin viszont megfontolta. Jól értem-e azt, hogy Vladimir Putyin elutasította a tűzszüneti javaslatot? Nem. Akkor ő belement? Nem. Elfogadta? Megfontolta. De mikor azt mondta, hogy az egyik fél elfogadta a tűzszüneti javaslatot, a másik nem, akkor melyik fél fogadta el? Hát az orosz. De hogy Gulyás Gergely ehhez képest azt mondta, hogy nem fogadta el, hanem csak megfontolta, és ugye az oroszok közleményében se szerepel ilyen, hogy elfogadta volna az öntűzszüneti javaslatát. A kormánynak a közleményeit olvasom, én úgy olvastam. Érdemes még idézni a Kreml szóvivőjének, Dmitri Peszkovnak a közleményét, amit az MTI nyomán az egész magyar sajtó úgy vett át, hogy az oroszok támogatják Orbán Viktor tűzszüneti javaslatát. Ehhez képest a közleményben az szerepel, hogy idézem, Oroszország teljes mértékben támogatja Orbán Viktor erőfeszítéseit a békés rendezés érdekében. Mi volt, ami ebben így le volt írva, amiből ön számára az derült ki, hogy elfogadták a tűzszüneti javaslatot? A szövegben van ez. De hát ehhez képest az is szerepelt ott, hogy nincs lehetőség Putyin szerint a békés rendezésre a jelenlegi kijevi rezsim miatt. Megint azt tudom mondani, hogy forduljanak az orosz elnökhöz. De akkor nem tartja hibának, hogy ezt mondta, hogy elfogadta Putyin elnök a tűzszüneti javaslatát, hiszen ilyen nyilvánosan nem lelhető föl ilyen információ, hogy ez tényleg ez történt volna. Hogy olvasson többet, olvass el, és oda le van írva minden, amit érdemes tudni. Viszontlátásra. Ez jövő héten sajtótájékoztató? Vagy a héten akár? Lesz ilyen évvégi? Mindig, minden évvégén van, igen. Szólunk majd.